Sziasztok, én Tomi vagyok, és most egy olyan videóval jelentkezek felétek, hogy veszek egy Xboxot. Méghozzá egy 360 Slim-et, RG-házva, természetesen. Van itt valami jétek, ez fingom sincs, hogy mi. És 20 darab játék, 1 év garancia. És én beszéltem a sráccal, és ez a 20 darab játék, ez 0-tól 20-ig terjed, annyit kérsz 20-ig, amennyit akarsz, nem kötelező pont 20-nak lenni. Most maga a gép az 75 000 forint, 320 gigás, van hozzá egy kontroller, maga a gép. Itt van kép róla, a kurvára nem láttak semmit, így esetleg. Hát az E-Slim. Akkor itt mutatja a tartozékait, mondjuk ez baromi sötét kép. Tőletek elnézést kérek, hogy így telefonnal veszem fel a videót, de olyan szar ez a laptop, hogy XP van rajta, és örülök, hogy a böngészőt megnyitja. Hát itt ugye a játékot mutatja, milyen játékok vannak rajta. Itt mutatja a menüt. Bocsi, de ebből nem láttok semmit. Na, akkor nézzük, mit ír a gépről. Microsoft Xbox 360 Slim 320 GB RG-házva. Hát, jó. Oké. Akkor nézzük, mit ír. Valami Secuter legújabb chipjével lett szerelve, így bármilyen külső vagy éppen belső 320 GB-s merevlemezről futtathatóak játékok. Ez egész jó. Jó, pár másodperces bootidő. Ajándék rengeteg játék tartozék, 320 GB-os merevlemez, beépített szabványú Wi-Fi kártya, 5 USB port, Kinect csatlakozó, 5.1-es optikai audio kimenet, egy darab Microsoft vezeték nélküli rezgős joypad, egy AV kábel. Amit minden gép tartalmaz. Secuter legújabb chipje, 4 GB belső memória, 320 GB belső HDD, automata szoftveres hűtésmódosítás, -25 fok csendes működés, manuálisan is állítható, 1 év teljes körű garancia. Akkor mi van itt még, amit úgy tudni kéne? Hát úgy nagyon itt leírja a dolgokat, hogy mi van még. Igényes esetén új Kinect-tel, egy eredeti Kinect Adventures játékkal, ami 35 000 forint. További tartozékokat olcsón tudom biztosítani, használt Kinect szenzor 28 000 forint, vezeték nélküli új dobozos joystick 12 000 forint, aranyozott legjobb minőségű, 1,4 3D-re is alkalmas 2 méter hosszú HDMI kábel 2500 forint, igény esetén külső vinyót is tudok adni a megegyezés szerint, hogy a belsőt átalakítani külső vinyóra. Akkor a kontrollerhez akkumulátor töltő szettet 5000 forintért tudom biztosítani, zárójelben van a Play and Charge. Jó, ennyi. Ott már e-mail címen meg ilyenek látszanak, az nem kéne. Szóval igen, ezt a gépet fogom megvenni 15-én, hogyha minden igaz. Megveszem az Xboxot 75 000-ért, meg veszek hozzá egy tévét is, mert most már az is kéne, mert az enyém az egy kicsit öreg. Nem biztos, hogy működne rajta. Volt már rajta Xbox, de fekete-fehér képet adott. Ha színes lett volna, akkor ugrált a kép. Úgyhogy így ezzel rábasztam. Na szóval, srácok, akkor ennyi lett volna ez a videó. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek. Sziasztok!